A mennyasszonyom a lány búcsúján azt mondta: egy utolsó éjszaka a szabadságból, aztán készülj fel egy unalmas életre. A barátnője feltöltötte a videót Instagramra. Amit láttam, attól meghűlt a vér az ereimben, mert nem csak beszélt, valaki mással volt. Akkor hoztam meg azt a döntést, amiről ő még csak nem is álmodott. Másnap reggel, amikor felébredt, a világa halálosan elcsendesedett. 29 éves vagyok, és 3 héttel ezelőttig azt hittem, hogy az életem rendben van. Eljegyeztem Rachelt. 4 éve voltunk együtt. Az esküvőnknek 2 hónap múlva kellett volna lennie. Lefoglaltuk a helyszínt. A foglalók kifizetve. A meghívókat kiküldtük 150 embernek. Tavaly vettem egy házat nekünk. Semmi különös, de a miénk volt. Vagyis azt hittem. A lány búcsúja estéjén én a saját legénybúcsúmon voltam. Ez egy visszafogott dolog volt a testvéremmel és néhány barátommal az egyetemről. Vacsoráztunk egy steakhouse-ban, biliárdoztunk, ittunk néhány sört. Éjfélre otthon voltam, mert őszintén szólva izgatott voltam az esküvő miatt, és nem akartam berúgni. Frissen akartam lenni a hétvégére. Rachel bulia is hasonlóan zajlott volna. Vacsora, talán egy kis tánc. A nővére és 6 barátja. Azt mondta, hogy elmennek abba az új olasz étterembe a belvárosban, majd valószínűleg beugranak egy bárba, mielőtt visszamennének a szállodába. Szombat reggel ébredtem fel, körülbelül reggel 8-kor. 17 SMS-re és 4 nem fogadott hívásra unokatestvéremtől, Tylertől. Tyler barátnője, Amy, Rachel egyik koszorús lánya volt. Az üzenetek mind ugyanazt mondták: hívj fel most, és ne nézd meg az Instagramot. Azonnal megnyitottam az Instagramot, és ott volt. Rachel barátnője, Monika reggel 3 óra körül posztolt a sztoriába. A videó talán 15 másodperc hosszú volt, de 1 órának tűnt. Rachel egy srác ölében ült, ami egy hotelszobának tűnt, nem egy bárnak. A karjai a nyaka köré fonódtak. Tisztán hallani lehetett a háttérzene felett. Egy utolsó éjszaka a szabadságból, aztán készülj fel egy unalmas életre. Aztán megcsókolta. Nem egy puszit az arcra, egy teljes, szenvedélyes csók. A srác kezei a derekán voltak, felfelé mozogtak a hátán. Monika nevető emojikat adott hozzá, és megjelölte Rachelt a YOLO lány felirattal. 7-szer néztem meg, mielőtt a kezem annyira abbahagyta a remegést, hogy felhívhattam Tylert. Rosszul éreztem magam, fizikailag rosszul, minthogyha egy követ nyeltem volna le. Nem tudom, mit mondjak. Ember, Tyler mondta, amikor felvette, a hangja halk volt. Amy csak ma reggel mutatta meg nekem. 11 körül elhagyta a bulit, mert nem érezte jól magát. Fogalma sem volt, hogy ez utána történt. Ki ő? Kérdeztem. A hangom nyugodtnak, de távolinak tűnt, mintha a víz alól hallottam volna. Amy azt hiszi, hogy valaki Rachel munkahelyéről, a marketing osztályról. Talán látta őt a karácsonyi partin. Ott ültem a kanapénkon. A szürke sarokkanapén, amit 8 hónapja együtt választottunk az IKEA-ban. És nem éreztem semmit, sem dühöt, sem szomorúságot, csak ezt a furcsa, hideg tisztaságot, mintha valaki más életét nézném, ahogy egy ablakon keresztül szétesik. Mindent lefotóztam. A videó Monika profilja, az időbélyegző. Elmentettem őket egy biztonságos mappába a telefonomon. Aztán kinyitottam a laptopomat, és elkezdtem telefonálni. Az első hívás az esküvői helyszínünkre ment. Szia, az Anderson Mitchell esküvővel kapcsolatban hívlak, január 10-én. Meg kell beszélnem a lemondási feltételeket. A nő a telefonban habozott. Zavarodottnak tűnt. Uram, biztos benne? Kínálhatunk halasztást, ha időre van szüksége, hogy átgondolja. Nem, mondtam, biztos vagyok benne. Mi a lemondási szabályzat? Kiderült, hogy elveszítjük a $3000 előleget, de nem kell kifizetnünk a fennmaradó $8000, ami jövő héten esedékes. Rendben. Ez nyerő volt a szememben. A második hívás a fotósnak szólt. Hasonló beszélgetés. Elvesztettem $500. Megtakarítottam $2800. A harmadik hívás a cateringesnek szólt. Elvesztettem $750. Megtakarítottam $4200. Ezután a szüleimet hívtam. Anyám azonnal sírni kezdett, amikor elmondtam neki, hogy az esküvő elmarad. Apám csak annyit mondott. Mire van szükséged tőlünk? Mondtam nekik, hogy kezdjék el hívogatni a rokonokat, és tudassák velük, hogy az esküvő elmarad. Mondtam nekik, hogy én intézem Rachel családját. Délre mindent lemondtam, a virágokat, a déjét, a próbavacsorát. Még a szállodát is felhívtam, ahol szobákat foglaltunk, és azokat is lemondtam.
Minden egyes szolgáltató ugyanazt az üzenetet kapta. Az esküvő elmarad. Igen, biztos vagyok benne. Nem, nincs szükségem időre, hogy átgondoljam. Ez az elsüllyedt költség tévedésének, leküzdésének ereje. A legtöbb ember maradna, mert már kifizette az előleget, vagy elküldte a meghívókat. Rájöttem, hogy $3000 elvesztése olcsóbb, mint egy vállás 5 év múlva. Rachel délután 1 óra körül ért haza. Hallottam, ahogy az autója behajt a felhajtóra. Durván nézett ki, elkenődött sminkkel, még mindig az előző esti ruhájában. A sarkai a kezében voltak. Meglátott engem a konyhaasztalnál ülni a laptopommal, és fáradt, bűntudatosan elmosolyodott. Szia, drágám, bocs, hogy csak most érek vissza. Szereztünk egy szállodai szobát, mert mindenki túl részeg volt a vezetéshez. És én megkérdeztem. Jól érezted magad? Kérdeztem. Nem néztem fel a képernyőmről. Megfagyott. Valami a hangomban biztosan elárult. Mi? Tegnap este? Jól érezted magad? Rendben volt. Csak bementünk táncolni. Megfordítottam a laptopomat, hogy láthassa az Instagram videót, ami megállt az arcán. Csók közben, azzal a fickóval. Jól érezted magad? Az arca először fehér lett, aztán piros, majd ismét fehér. Elejtette a táskáját a földre. Ez nem az, aminek látszik. Tényleg? Mert úgy néz ki, mintha csókolóztál volna egy fickóval az irodádból, miközben azt mondtad a barátaidnak, hogy unalmas lenne hozzám menni feleségül. Csak részegek voltunk és viccelődtünk. Nem jelentett semmit. Igazad van, mondtam. Már nem jelent semmit, mert ma reggel lemondtam az esküvőnket. Vége. Az egésznek. Rám bámult, a szája nyílt és csukódott, mint egy halé. Túlzásba viszed. Semmi sem történt. Csak csókolóztunk. Csak eltöltöttük az éjszakát egy szállodai szobában vele. Pontosan mit nevezünk itt semminek? Nem feküdtem le vele. Rendben, becsuktam a laptopomat. Menj ki. Mi? Ez az én házam. Az én nevem van a jelzálogon. Szedd össze a cuccaidat, és menj ki. Nem rúghatsz ki csak úgy. Én itt lakom. Nem. Jogilag vendég vagy. Ezt a házat az eljegyzésünk előtt vettem, és soha nem járultál hozzá a jelzálog törlesztéséhez. Szóval pakold össze a dolgaidat, és menj. Ekkor sírni kezdett. Nagy, zokogó sírás. Kérlek, ezen túljuthatunk. Hibáztam. Csak lámpaláz volt. Mindenki lámpalázos lesz az esküvő előtt. A lámpaláz nem jár más nyelvével a szádban. Rachel, ha úgy gondolod, hogy igazam volt azonnal lemondani az esküvőt, nyomd meg a feliratkozás gombot. Itt a Story Sparkson az önbecsülésről és a határokról beszélünk. Első frissítés, a kilakoltatás. Felhívta a nővérét, Briannát, hogy jöjjön érte. Amíg vártunk, Rachel folyamatosan magyarázni próbált, járkálva a nappaliban. A srác neve Derek volt. 3 hónapja dolgoznak együtt egy projekten. Mi csak barátok vagyunk. Ragaszkodott hozzá. Az alkohol volt. Monika folyamatosan öntötte a feleseket, és nem gondolkodtam tisztán. Tisztán gondolkodtál, amikor azt mondtad, hogy unalmas lenne hozzám menni. Erre nem volt válasza. Brianna 40 perccel később jelent meg. Úgy nézett rám, mintha én lennék a gonosz, mintha én lennék az, aki tönkreteszi a családot. Tényleg megteszed? Kérdezte. 2 hónappal az esküvő előtt a nővéred már megtette, mondtam nyugodtan. Én csak rendet rakok. 3 bőrönnyi Rachel cuccát pakolták össze. Rachel folyamatosan sírt, mondván, holnap beszélünk, amikor mindenki nyugodtabb lesz. Nem válaszoltam. Csak álltam az ajtóban és vártam. Bezártam az ajtót mögöttük, és leültem a csendes házban. A telefonom felrobbant azon az éjszakán. Rachel anyja 6-szor hívott. Elküldtem neki a videó képernyő fotóit, és utána nem válaszoltam. Néhány Rachel barátja üzent nekem, kegyetlennek és bosszúállónak nevezve engem. Mindannyiukat letiltottam. Néhány barátom megkeresett, megkérdezve, szükségem van-e valamire. Azt mondtam nekik, hogy jól vagyok, ami nem volt teljesen igaz, de nem is volt teljesen hamis. Vasárnap reggel Rachel üzent. Kérlek, beszéljük meg ezt felnőttként. Kész vagyok párterápiára menni. Elhalaszthatjuk az esküvőt ahelyett, hogy lemondanánk. Azt válaszoltam, jelt, nincs mit tanácsolni. Megcsaltál. Végeztem. Gyere el a többi cuccodért ezen a héten, amíg dolgozom. Ismét üzent. Észszerűtlen vagy. Az emberek hibáznak. 4 évet dobsz el egy részeg éjszaka miatt. Ezt gaslightingnak hívják.
Megpróbál őrültnek vagy észszerűtlennek éreztetni, amiért normálisan reagálok az árulására. Nem válaszoltam. Második frissítés. Az igazság. Hétfőn a munkahelyen nem tudtam koncentrálni. Folyamatosan ellenőriztem a telefonomat, további drámára számítva, de Rachel elhallgatott. Aztán délután 3 óra körül Tyler felhívott. Haver, Amy most mondott nekem valamit. Rachel körülbelül 6 hónapja beszél Derekkel, nem csak munkaügyekről. Milyen üzenetek, flörtölős dolgok, belső viccek. Rachel elmondta Amynek, hogy van egy munkahelyi férj helyzete, de ártalmatlan volt. Amy eddig nem sokat gondolt róla. Forgott a gyomrom. 6 hónap. Igen, és Derek állítólag már 1 éve elvált, és már arról beszélt, hogy bárcsak megismerte volna Rachelt, amikor még házas volt. Amy azt mondta, furcsán érezte magát emiatt, de nem akart problémákat okozni az esküvő előtt. Megköszöntem Tylernek, és letettem. 6 hónap. Ez nem volt lámpaláz. Ez nem egy részeg hiba volt. Ez egy érzelmi viszony volt, ami végül fizikailag is megvalósult, és majdnem feleségül vettem anélkül, hogy tudtam volna. Úgy éreztem, egy vonatméretű golyót kerültem el. Azon az éjszakán megfogalmaztam egy üzenetet. Elküldtem minden egyes embernek az esküvői vendéglistánkon. A Rachel és köztem lévő esküvő Rachel hűtlensége miatt lemondásra került. Nem fogunk összeházasodni. Elnézést kérek az esetleges kellemetlenségekért, és köszönöm megértésüket ebben az időszakban. Anyám azonnal felhívott. Édesem, biztos vagy benne, hogy így akarod megfogalmazni? Az emberek beszélni fognak. Hadd beszéljenek. Nem vállalom a felelősséget ezért. Nem fogom hagyni, hogy az emberek azt higgyék, csak eltávolodtunk egymástól. Rachel 30 másodperccel az üzenet elküldése után felhívott. Ezúttal felvettem. Hogy tehetted? Sikoltozott. Most megaláztál mindenki előtt, akit ismerünk. A nagymamám most hívott sírva. Vicces, mondtam. Elég megalázva éreztem magam, amikor láttam, hogy Derekkel csókolóztok az Instagramon. Talán most már egyenlők vagyunk. Te egy bosszúálló seggfej vagy, és egy csaló. Viszlát, Rachel. Letettem. Üzent. Meg fogod bánni. Derek és én valójában boldogok vagyunk. Úgy bánik velem, mintha különleges lennék, nem pedig egy szobatárs, akit kötelessége feleségül venni. Ezt is lefotóztam, csak a biztonság kedvéért. Harmadik frissítés. A másik srác. Kedd reggel. Hívást kaptam egy ismeretlen számról. Majdnem nem vettem fel. Andersonnal beszélek. Egy férfi hangja. Ki az? Derek Morrison. Azt hiszem, beszélnünk kell. Nevettem. Valóban hangosan felnevettem az üres konyhámban. Nem, tényleg nem. Nézd, rosszul érzem magam a történtek miatt. Rachel mondta, hogy kettőtöknek problémái vannak, hogy az eljegyzés amúgy is halott volt. Nem tudtam. Állj, azt mondtam. Nem érdekel, mit mondott neked. Akarsz egy csalóval randizni? Menj csak. Jó szórakozást, miközben azon gondolkodsz, kivel üzenet, amikor nem vagy a közelben. Hibázott ember, szeret téged. 3 napja sír. Akkor miért engem hívsz, és nem őt? Csend. Pontosan. Azt mondtam. Töröld a szómomat. Letettem, és letiltottam. Szerda délután Rachel apja felhívta az ő apját, akivel tucatszor söröztem, aki segített megjavítani a teherautómat tavaly nyáron, aki kezet fogott velem, amikor engedélyt kértem a lánykérésre. Fiam, mondta, és a hangja nehéz volt. Láttam a videót. Rachel mindent megmutatott nekem. Azt akarom, hogy tudd, nem hibáztatlak azért, amit tettél. Éreztem, hogy összeszorul a torkom. Köszönöm, de meg kell kérdeznem. Van benned bármi, ami meg akarja próbálni ezt helyrehozni? Ő a lányom, és szeretem, de nem vagyok vak. Amit tett, az rossz volt. Értékelem, hogy felhívtál. Azt mondtam, de nem, már nem tudok rá ugyanúgy nézni. Sóhajtott. Értem. Bármennyit is ér, sajnálom. Jóvej lettél volna. Ez megfogott. Le kellett ülnöm, miután letettük. Ez volt az egyetlen alkalom, amikor sírtam az egész folyamat során. Nem Rachelért, hanem a családomért, amit elveszítettem. Utolsó frissítés. A béke. Már 3 hete. Rachel Monikához költözött. Ironikus, tekintve, hogy Monika tette közzé a videót, ami mindent tönkretett. Tyleren keresztül hallottam, hogy Rachel és Derek most már hivatalosan is randiznak. Megváltoztatta a kapcsolati státuszát a Facebookon és mindenhol.
Néhány barátja védi őt, mondván, hogy túlzottan reagáltam, hogy mindenki hibázik. A legtöbb ember támogató volt, vagy legalábbis csendben volt a véleményével. A ház másképp érződik. Nyilvánvalóan üresebb, de valahogy könnyebb is. Már nem járok tojáshéjon, nem azon gondolkodom, hogy elég unalmas vagyok-e ahhoz, hogy a saját menyasszonyomnak máshol kell izgalom. Múlt héten visszakaptam tőle a gyűrűt. A konyhapulton hagyta egy cetlivel. Remélem, találsz valakit, aki értékel téged. Sajnálom, hogy nem az a személy voltam. Nincs aláírás, csak a kézírása. Tegnap eladtam a gyűrűt. A pénzből lefoglalok egy utat Colorádóba a testvéremmel. Decemberben túrázni megyünk, csak mi ketten. Valami, amit évek óta szerettem volna megtenni, de Rachel mindig azt mondta, szörnyen hangzik. Anyám megkérdezte a minap, hogy jól vagyok-e. Igazán jól. Őszintén szólva, még nem tudom. Néhány nap dühös vagyok. Néhány nap megkönnyebbült vagyok. A legtöbb nap csak zsibbat vagyok. De tudom, hogy jól döntöttem. Nem építhetsz házasságot valakire, aki unalmas opciónak lát, biztonságos választásnak, amibe beletörődött, miközben másról fantáziál. Az esküvő ezen a hétvégén lett volna. Ehelyett otthon ülök, kávézom, és azt a koloradói utat tervezem. És 3 hét után először érzek valami békéhez hasonlót. Első szerkesztés. Sokan kérdezik, hogy Derek tudta-e, hogy eljegyeztük egymást. Amy szerint igen, Rachel minden nap viselte a gyűrűjét a munkahelyén. Tudta. Második szerkesztés. Nem fogom visszafogadni. Többen is üzentek, hogy kibékülünk-e. Nem fogunk. Az a hajó akkor futott ki, amikor Derek ölébe ült. Harmadik szerkesztés. Mindenkinek, aki bosszúról és megtorlásról küld üzeneteket. Már megbosszultam magam. Elvesztett valakit, aki tényleg szerette, és azzal maradt, aki segített neki csalni. Ez elég büntetés.